So deciding upon this plan, the gopis, they glorify Govardhan because it fulfills the desires of Krishna, his companions, and hopefully will fulfill their desires to meet Krishna as well. Szóval miközben így beszélnek, akkor a gópik dicsőítik Girirajot, amiatt, hogy teljesíti Krishna az ő társai és barátai vágyait, és az ő vágyaikat is teljesíteni fogja. Because the gopis always have this intense desire within their heart, when will they be able to meet with Krishna? Mivel a gópiknak mindig ott van ez az erős vágy a szívükben, hogy mikor lesznek képesek találkozni Krishnával. So this is their meditation. This is how they see Giriraj as a very wonderful, as the best of all the servants of Krishna, because Giriraj facilitates all the pastimes of the Lord. Tehát ez a meditációjuk, hogy úgy látják Girirajot, mint az Úr legjobb szolgája, mert lehetőséget ad az Úr ketteléseire. As we know also, Giriraj also served the Lord by manifesting himself as an umbrella in order to protect his devotees when the Vrindavan is being inundated by the torrential rains of Indra. És tudjuk, hogy Giriraj úgy is szolgálta az Urat, hogy esernyővé vált az Úr baktái számára, amikor Vrindávant elárasztották Indra esőfelhőiből származó eső. In this way, Giriraj facilitated the most wonderful pastime with the Lord, bringing all the devotees together in one place to be with Krishna. És így Giriraj lehetővé tette az Úr legcsodálatosabb kettelését, ami egy helyre összegyűjtötte az Úr összes baktáját, hogy együtt legyenek Krishnával. The very unique quality of that pastime is that all the devotees who had particular relationships with Krishna, they were all in one place at the same time. Ez ennek a kettelésnek egy különleges jellemzője, hogy az összes Krishnának az összes baktája együtt voltak egyszerre egy helyen. Because Mother Jasoda, she would not see when Krishna was going out at night. Mert Jasoda mama nem szokta látni, amikor Krishna elmegy éjszaka. She had her Vatsalya Ras, she had her Vatsalya praying for Krishna, and she was always thinking everything in terms of Krishna as her son. És mert ő neki Vatsalya raszája van, szülői szeretete, és mindig úgy gondolkozik Krishnáról, hogy ő az ő fia. When Krishna would be in bed in the morning and Mother Jasoda would come and see scratches all over his body, Mother Jasoda was thinking that these scratches were coming because Krishna was not careful when he was going out and he was running into the thorns and branches of the forest and his body was being cut. Amikor Jasoda mama jön reggel ébreszteni Krishnát, és látja, hogy tele van karcolásokkal a teste, akkor azt gondolja, hogy ez azért van, mert nem volt óvatos, amikor kivitte a teheneket, és így beleszaladt a bokrokba. So this way her Vatsalya prema was never disturbed in her observation and the behavior of her son. Így a Vatsalya prémáját soha nem zavarta meg, amikor megfigyelte a fiának a tetteit, a viselkedését. Mother Jasoda, she would see Krishna at home, and then she would also see Krishna when he was leaving to go off to the pasturing grounds in the morning. Tehát Jasoda mama látta Krishnát, amikor otthon volt, és azt is látta, amikor elment reggel a legelőkre. She would want to go with Krishna when he was going off to the pasturing grounds, but Krishna wouldn't let her. És Krishnával akart menni, amikor Krishna legelőre ment, de Krishna nem engedte neki. We know she would make so many different excuses to prevent Krishna from going into the pasturing ground. Tudjuk, hogy annyi kifogást talál ki, hogy Krishna megakadályozza, hogy Krishna legelőre menjen. She would go and she would give him something to eat. Ment és adott neki valamit enni. And then she would walk back towards the house, and then she'd look at Crane, and she'd look at her neck. She would turn and she would look at Krishna, and then she'd find another reason to go and to be with Krishna. Elkezdett visszasétálni a házhoz, de aztán visszafordította a fejét, és gyorsan talált valami okot, hogy megint visszamenjen és Krishnával legyen. Then she would come back and she would adjust his clothing so it all looked properly. Aztán visszament és megigazította a ruháját, hogy jól nézzen ki. And then after doing that, she'd have to walk back towards the house, but then she didn't want Krishna to leave. És miután ezt megtette, megint elkezdett visszasétálni a házba, de nem akarta, hogy Krishna elmenjen. She'd walk back again and she'd tell all Krishna's friends, now protect my son. Make sure that you stand on all sides and behind him, so nothing dangerous happens to him when he's in the forest, in the pasturing grounds.
És akkor visszament, és mondta Krishna barátainak, hogy védjétek meg a fiamat, minden oldalról vegyétek körbe, hogy nehogy valami történjen vele, amikor kint van a legelőn. And then she would turn again to return home, and then she would find another reason to go to Krishna, but Krishna finally went and begged, touched her lotus feet, clasped her lotus feet, and said, "Mother, please go home." És aztán megint elindult haza, de aztán megint talált valami okot, hogy visszamenjen Krishnához, de aztán Krishna megragadta a lótuszlábát, és mondta neki, hogy anya, kérlek, menj haza. Barátaim várnak rám. Kérlek, menj haza. Mother Jasoda, she would stand there and describe Bhagavatamrita how she appeared. She looked like just like a painted picture. És akkor Jashoda csak ott állt és sírt, és a Brihad Bhagavatamrita leírja, hogy úgy nézett ki, mint egy festett kép. A cow feeling separation from his calf as Krishna was turning around and walking into the pasturing ground. Vagy mint egy tehén, aki elkülönülést érez a borjától, ahogy Krishna megfordult és elindult a legelőre. And so, but in the Govardhan Lila, Giriraj facilitated such a wonderful pastime that all the devotees were all together in the same place for 7 continuous days. De a Govardhan Lila egy olyan csodálatos kettelésre adott lehetőséget, ahol az összes bakta 7 folyamatos napon keresztül együtt volt. So in this way, Giriraj is also facilitating the pastimes and rendering service to the Lord in this most wonderful pastime. És ilyen módon Giriraj lehetővé teszi a ketteléseket, és szolgálatot végez ebben a legcsodálatosabb kettelésben is. So we are worshipping and remembering Giriraj as a very great devotee of Lord Krishna. Szóval mi imádjuk és emlékezünk Girirajra, mint Krishnának egy nagyon nagy baktájára. And we should also understand this principle that if we ever want also to participate in the Lord's pastimes, and we actually want to be in the association of the Lord, then we must obtain the mercy of a devotee of the Lord. És nekünk is emlékeznünk kell erre az elvre, hogyha mi is akarunk részt venni majd egyszer Krishna ketteléseiben, akkor meg kell kapnunk egy nagy baktának a kegyét. We can never obtain devotional service to the Lord without obtaining the mercy of Krishna's devotees. Soha nem tudjuk elérni az Úrnak végzett odaadó szolgálatot, ha nem kapjuk meg az Úr baktáinak a kegyét. So in this way we can learn a little bit about devotion to Lord Krishna and devotionals, and by remembering Giriraj and his role as the greatest servant of Lord Krishna. Ilyen módon tanulhatunk egy kicsit az odaadásról, azáltal, hogy emlékezünk Girirajra abban a szerepében, hogy ő az Úr Krishna legnagyobb baktája. And certainly if we worship and we serve Giriraj, we also can have hope within our hearts that we also may obtain the association of Krishna in his pastimes. És hogyha szolgáljuk és imádjuk Girirajot, akkor nekünk is lehet az a remény, hogy majd mi is elérjük Krishna társaságát a ketteléseiben. Giriraj Maharaj ki jai!